Sziasztok! Itt vagyok Budapesten és eljöttem forgatni a Ghibli fuvarozó céghez, és sajnos történt egy kis malőr a drónnal, hát nem egy szép látvány. Az dolog érdekessége, hogy szombaton hoztam el a drónt, ugyanis a gimbalja elromlott. Itt most láthatjátok a videót, hogy mi volt a probléma vele. Tehát egyszerűen itt a gimbal remegett, és egy ilyen szalagkábelt kellett benne cserélni, ez egy típushiba. Hát sajnos ilyen problémái vannak a drónnak. Bent a raktárban csináltunk felvételt, ugye igen magasak ezek a raktárak, viszont valami oknál fogva nem akart 3 méternél magasabbra emelkedni. És kikerült a látótérből, vissza akartam hozni, beleakadt egy ilyen gumikat tároló állványba akadt bele, és lesz gond. Nem állt le, hanem ott vergődött magának a földön, és ez lett az eredménye. Na most ezt elvisszük vissza a szervizbe, fognak neki örülni, hogy most csináltuk meg, hülye gyerek, elrontottad. Azt mondták, hogy ki tudják javítani, valószínűleg a gimbal ne sérüljön, hát itt úgy néz ki, hogy az is kapott, kamerája elvileg nem sérült. Na vigyük el a szervizbe és lássuk, hogy mit mondanak rá a srácok, hogy kuka, vagy nem kuka. Jó reggelt, sziasztok! Jó reggelt, szia! Na hát srácok, megittem a drón, illetve remélem sikerült valahogy összepakolni. Reméljük, mindjárt akkor hozom is. Itt is a drón. Ugye volt itt egy kisebb Törés, hát elég rosszul nézett ki, de úgy látom most már ez egy kellemesebb állapotban van. Szerencsére megosztom nagyobb törés nélkül. Igen, itt úgy néz ki, hogy megoldódott a hátsó láb cserével. Itt tudjuk külön cserélni, tehát hogyha összetöröm, nagyon nem kell aggódni, akkor minden. Így van, a külső lábakat is lehet ugye cserélni, a felső házat is, és akár a komplet gimbal egységet is, ha az sérülne. Jó, és akkor egy motorra, tehát igazából komplet lábat cserélünk, ugye akkor a motorral együtt. Volt egy másik hibája a drónnak, arról tudnám mondani, hogy miért ez a szalagkábel, ez itt nekem ugye elrepett, és azt is cseréltük benne, hogy ezt nem használtam eleget. Igen, ez fontos ugye hordásnál, ugye ez ahogy itt mozog, lényegében a szalagkábel el tud fáradni és megtörik emiatt. Igen, mert sokszor letettem a kamionba, igen, és akkor így rázkódás. Jó. Akkor cserélünk propellereket is, igaz, mert a régiek eltörtek. Igen, illetve sérültek. És akkor bármely kis darab is kitörik belőle, akkor megcserélünk. Így van, ugye az némak egy megváltozik, és ez ugye lényegében. Jó, és még propeller hova való? Úgy látom, hogy van egy ilyen kis fehér karika. Így van, ugye mint látod itt a motorokon, az átlós motorokon is vannak festések lényegében. Ugye itt a festett propellerek ugye a festett motorra mennek, ezt csak így rápattintva, elforgatva tudod rátenni. Nagyon szépen köszönöm nektek akkor a javítást, és remélem, hogy nem lesz a jövőben. Hát reméljük, vigyázz rá nagyon. Köszönöm szépen. Szívesen.